Hajógyári sziget. Ide figyel most egész Magyarország, sőt, talán túlzás nélkül kijelenthető egész Európa. Egy véletlen folytán a háta mögött található zöld terület egy csapásra vált, kedvelt hétvégi kiránduló és pihenő célpontból az egyik, ha nem a legfontosabb magyarországi természeti kincslelőhelyé. Néhány sportolni vágyó, akkora föld alatt húzódó sörkészletre bukkant, amelyhez fogható csak a Ruhrvidéken feltárt és kitermelt mezőkhöz hasonló. Ott a 60-as évek derekán kezdődött a kitermelés, és egészen az ezredfordulóig tartott. Hát mi minden szombaton jövünk el a barátaimmal focizni. Na most onnan a kutyások miatt el kellett jönnünk egy 50 méterrel, itt arrébb, és akkor ezt a karót, mert ezt mindig hozom magammal, leszoktam szúrni ezzel a kapufa, de kicsit ideges voltam, ami érthető, mert a sok vakontúrástól nem nagyon megfelelő ez focizásra, de mindegy, az a lényeg, hogy ezt én leszúrtam, és ebben a pillanatban föltölt a nagy sör. De nagyon sok sör. Hát akkora lökése volt, hogy engem majdnem ellökött, pedig azért nem vagyok kicsi, tehát azért érthető, hogy ott igen nagy sör volt. Na, ekkor hívtuk ki a tűzoltókat. A felvonult tűzoltók kóstolás útján megállapították, hogy igen ritka természeti jelenségről, úgynevezett sörkitörésről van szó, és haladéktalanul értesítették az illetékeseket. Tehát még nem tudjuk, hogy mekkora készletet találtunk jelenleg, de a kitörés nagyságából arra lehet következtetni, hogy mind makrogazdaságilag, ahogy stratégiailag is hihetetlen jelentős készlettel állunk szembe. A kitermeléshez kivételesen világszínvonalú sörtechnológiát fogunk használni. Információink szerint a szaktárca asztalán van a versenytárgyalás kiírása, amelynek eredményeképpen eldől, ki nyeri el a jogot a páratlan természeti kincs kitermelésére. Ablonci Hajnal, CNC csatorna, Budapest, Hajógyári sziget.